Sziasztok! Először is szeretném elmondani, hogy megcsináltuk a honlapunkat. Ennek a linkje majd ott lesz lent a leírásban, ott megtaláljátok. Ha van időtök, kedvetek, nézzétek meg, oda is kerülnek fel különböző információk, leírások, egyebek. Hát ha találtok ott is valami olyan dolgot, ami esetleg érdekes lehet a számotokra. Jó, és akkor a mostani videó pedig a hőszivattyús boilerről fog szólni, amit a múltkori részben említettem. Egy Ariston Lidos Hybrid 80-as boiler. A mai videóban erről lesz szó. Megmutatnám nektek akkor ezt a hőszivattyús boilert, amiről beszéltem az utóbbi videóban, az utolsó videóban. Ő lenne az. Egy Ariston Lidos Hybrid nevezetű. Mindjárt itt a kijelzőt mutatom, az most azt mutatja, hogy 31 fokos a víz, és ebbe a green üzemmódban működik, tehát csak a hőszivattyú működik. Mutatom a boilert. Így, hát így. Itt elég kicsi a hely, úgyhogy az nem tartozik ott az a szarvas. Viszont opcionálisan, megmutatom, ide alulra, ide lehet egy ilyen tálcát kapni, egy ilyen vízgyűjtő tálcát, ami körülbelül 20 literes, illetve nem körülbelül, hanem azt hiszem, hogy az 20 literes az a vízgyűjtő, és akkor oda gyűjti össze a kondenzvizet. Ott van ott az alja, ilyen szép rejtett bekötése van neki. Hát ott oda csorogna akkor ott a víz. Viszont mi ezt megoldottuk úgy, hogy abba szépen belefolyik a víz. Na most azt körülbelül olyan 1-1,5 hetente kell körülbelül üríteni. Most már egy pár hónapja fönt van. Először elég sűrűn kellett. Először egy pár hónapja fönt van. Először elég sűrűn kellett üríteni. Most már viszonylag kevesebbszer. Közben itt mutatok itt egy ilyet. Van itt egy ilyen kupac valami. Az rétegelt lemez, rétegelt nyír meg nyár. Ez ott van ugye terhelve. Ott meg lóg egy kis kolbász, meg egy kis sonka. Na, azt füstöltük egyébként. De ezt csak azért mutatom, mert az előző videóban említettem, hogy nekünk nem csak mint boiler működik, vagy hát 3 dolgot is kiszolgál ez a boiler. Melegvizet csinál, páramentesít. Azért van ott az oda rakva, hogy száraz legyen az a rétegek, nyír meg nyár, meg ne vetemedjen meg, illetve hát valamilyen szinten egy kicsit le is hűti a helységet. Mértem egyébként, nagyjából egy 3 fokot veszel a helységnek a hőjéből a boilernek a működése közben a hőszivattyú. Megmutatom, mindjárt egy pillanat, csak a telefonomat fölveszem, mert hogy erről senki semmit nem mond. Leírásában ugyan benne van, mekkora fogyasztása van magának a boilernak, de hát ugye sok ilyet láttunk már, sok dologra ráírnak valamit, aztán a fele nem igaz. Hát itt valóban ez működik a dolog. Egy pillanat, csak megnyitom itt a telefonomon. Ugye most működik a boiler. Igen. Jó, na most meg... Jó, oké, megjelent. Megpróbálom lerakni a telefonomat, és akkor utána levideózom azt is, hogy ahogy néz ez ki. Tehát ugye látszik, hogy a green üzemmódban működik, tehát a hőszivattyús üzemmódban működik. És akkor megmutatom a telefonon, remélhetőleg látszódni fog. Aha,
Hát ezt még nem tudom, hogy hogyan. Na, mindjárt megpróbálom akkor fölvenni. Aha, na majd így. Tehát ott látszik, hogy 835 mAh és 171,6 wattot fogyaszt most a boiler. Ugye ez egy 80 literes boiler. És ennyi a fogyasztása. Egyébként, hogyha már melegebb a víz, akkor fokozatosan visszaesik, tehát láttam már olyat is rajta, hogy ilyen 100 wattokat, meg ilyen 100-110 wattot vesz föl. Van ebbe is egy elektromos betét, közben ezt kikapcsolom, van ebbe is egy elektromos betét, ez egy 1,2 kW-os betét, de azt mi nem használjuk. No, megmutatom még egyszer, aztán majd innét folytatom, majd megmutatom, hogy működik, meg hát akkor majd még beszélek róla, hogy mi a helyzet ezzel a boilerral. Ő lenne ez a hőszivattyús boiler. Itt egy pár dolgot megint összeírtam. Például itt a leírásában a átlagos elektromos teljesítménynek azt írják, hogy 190 watt, hát ahogy láttátok, az valós. Tehát az tényleg annyi, ez a hőszivattyús üzemmódban, tehát itt egyáltalán nem működik a elektromos betét. Ahogy említettem, az is 1,2 kW, tehát az se túl nagy. Egyébként se lenne olyan nagy a fogyasztása, de hát azért így mindenképpen kevesebb. Nekünk ugye ez a kis fogyasztás, ez a napelem miatt mindenképpen fontos, hiszen nem mindegy, hogy 1,2 kW vagy még 200 watt sem. Hogyha nem napelemből, hanem simán a hálózatról használjátok, hát akkor sem mindegy, hogy mennyi a fogyasztása. A vizet körülbelül ugyanannyi idő alatt melegíti fel a hőszivattyús részével is, mint a hagyományos betéttel. Lehet, hogy egy kicsit több, de nem vettük észre, hogy olyan túlzottan sok lenne. Hát, hogy működik a hőszivattyú, arról én most itt nem fogok beszélni, hogyha valakit érdekel, akkor írjon, aztán mondom igazából, de most itt hűtőközeg, meg gázok, meg kondenzátor, meg egyebek. Ez szerintem nem fontos. Azt annyit kell róla tudni, hogy az adott helységnek a hőjéből állítja elő a használati melegvizet. Ez azt jelenti, ez egy fontos dolog, hogy sokan kérdezték, hogy mennyire hűti vissza az adott helységet. Hát olyan 5 fokra számítottunk körülbelül, nagyjából egy ilyen 3 fokkal hűl vissza a helység, 3-4 fokkal körülbelül, tehát nem hűti vissza túlzottan a helységet. Nekünk ez nem fontos, viszont hogyha valaki a fürdőszobába rakja, akkor érdekes lehet esetleg, hogy nem lesz belőle hűtőkamra, azért mert ott van egy ilyen hőszivattyús boiler, és csak a hőszivattyú része működik. Ott még érdekes lehet a zaj. Hát a videóban nem tudom mennyire hallatszik, de nem zajos egyáltalán. Minimális zaja van neki, szerintem nem zavaró. Ha egy olyan helyre kerül, és mondjuk bezárjuk az ajtót, akkor például egyáltalán nem hallatszik a hangja a boilernak, tehát az nem semmi extra a hangban. Tehát van a hőmérséklet. Még egy fontos dolog itt a leírásban, itt azt írják a adatlapon, hogy mekkora, minimum mekkora a felállítás helyének minimális térfogata köbméterre. Hát 13-at írnak, hogy minimum akkora kell. Nekünk fele akkora helyen is tökéletesen működik. Ez egy kérdés volt, hogy fog-e ott működni a hőszivattyú, vagy nem. Egyébként hát maga az elektromos rész az működik persze, de hogy simán működik fele akkora helyen is a
hőszivattyús része. Nekünk körülbelül egy olyan 6,5 a 13-hoz képest. Igen. Tehát simán megy, úgyhogy ettől nem kell megijedni. Akkor a zajt azt ugye mondtam. A múltkori videóban említettem, ugye most meg is mutattam ott azokat a lapokat, amiket ott szárazon akarok tartani, mutattam a kolbász sonkát, hogy azt meg hidegen akarjuk tartani, és ugye a múltkor mondtam, hogy 3 dolgot szolgál ki nekünk ez a boiler. Egyrészt ugye megcsinálja a meleg vizet, páramentesít, egy kicsit párás, ez a pincében van egyébként, párás volt a levegő a pincébe. Egy kis páramentesítőt használtunk, az valamennyire elvonta a párát, de nem teljes mértékben. Na ez a boiler, ez viszont teljesen kikapja a párát a pincéből, tehát egyáltalán azóta tök szárazott a levegő, amióta működik a boiler. A helységeket össze lehet nyitni ajtóval, tehát ezt így szoktuk megoldani, hogy időnként rá van nyitva az ajtó, és akkor mindenhonnét elvonja a párát. Egy ekkora páramentesítő, ami egy ekkora helyet tud páramentesíteni, hát nagyságrendileg az is egy ilyen 100-120 ezer forint, tehát így már simán jó, simán megéri ez a boiler nekünk mindenképpen. Illetve a másik, hogy az a 3-4 fok, amit elvon a helységnek a hőjéből, az pont arra jó, hogy hát tudjuk tárolni például, amit ott láttatok, a sonka, kolbász, tehát az ilyen kajákat, mint egy kamra is működik ez az egész, hiszen ugye egy kicsit azért visszahűti a helyiséget. Ott alapból nincsen olyan meleg, tehát ott nincsen 20 fok, és az így nekünk az így pont jó. Tehát igazából három dolgot szolgál ki nekünk ez a boiler. Az ára, ami még esetleg érdekes lehet, hát most ahhoz képest, amennyire mi vettük, már egy kicsit megint csak visszaesett. Egy hagyományos ilyen boilerhez képest szerintem egy ilyen 40%-kal drágább, tehát simán megéri megvenni ezt, hiszen ugye, ahogy mondtam, hogy a töredékét fogyassza. 2 + 1 év garanciát adnak rá, ennek ugye az a feltétele, hogy éves szinten a szerviz meglegyen, tehát egy karbantartást kell rajta csináltatni, egy olyan valakivel, aki szerződésbe áll ezzel a céggel, az nagyságrendileg szerintem egy ilyen 25 000 forint, de egy sima boilernek is a karbantartása éves szinten az is most már van ennyi, úgyhogy tulajdonképpen ezt nem is kell számolni. És akkor viszont van 3 év garancia a boilerra. Ez egyébként egy ilyen okos hibrid boiler, tehát hogy öntanuló funkció is van benne, meg mit tudom én. Na hát ez érdekes lehet. Nekünk érdekes. Velünk is csinált már olyat, hogy gondolt egyet, és akkor ő, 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 ő akarta felülbírálni az egészet, mert hogy figyeli a fogyasztást, figyeli, hogy mármint a vízfogyasztást figyeli, hogy mikor használjátok a meleg vizet, egyebek, és akkor ahhoz képest működik ő, tehát a működése. Volt, amikor gondolt egyet, és akkor átkapcsolta
elektromos betétre, aztán mindjárt ki is verte a biztosítékot, az akkumulátort beterhelte nekünk a 1-2-es betét, pont akkor, amikor nem volt napsütés, este, reggel, nem tudom. Aztán mindjárt ki is csapkodta a biztosítékokat, úgyhogy van egy-két funkció, amit nekünk ki kellett benne kapcsolni. Ez egy olyan helyen nem érdekes, ahol elektromos áramról működik, illetve hát olyan szempontból érdekes, ha csak a hőszivattyút akarjuk használni, akkor mindenképpen célszerű átnézni a beállításait a boilernak. Egyébként meg úgy érkezik a boiler, hogy adnak hozzá jön a boiler, a tartó, a tartóhoz adnak tiplit, csavart, biztonsági szelepet adnak hozzá, dugóra van a csatlakozó végén, tehát igazából föl kell rakni a helyére és bedugni, bekapcsolni, és onnétől kezdve működik az egész, úgyhogy semmi extra. A biztonsági szelep, amit adnak hozzá, az egy olasz biztonsági szelep. Én be akartam rakni egy régi hajdús biztonsági szelepet, amit meg is vettem, mert hogy azt gondolom, hogy az sokkal jobb. Egyébként nem gagyit adnak hozzá, tehát az, amit adnak hozzá, az se az a legutolsó biztonsági szelep, de azt gondoltam, hogy egyébként nem is tudtuk, hogy adnak hozzá, de azt gondoltam, hogy majd az majd jobb lesz az a hajdús. Hát azt nem tudtam berakni, ugyanis nem fér be. Mert hogy ahogy ott az elején mutattam, milyen rejtett bekötésű, és hogy viszont ott kicsi a hely, úgyhogy be lehetett volna valahogy oda tuszmákolni azt a hajdús biztonsági szelepet, de úgy, hogy valami közcsavart, vagy valami toldót oda be kellett volna rakni, és akkor nem ütközik bele a boilernek az oldalába. Aztán végül is ezt nem csináltam meg, hanem beraktam az eredeti gyárit, amit adtak hozzá, és akkor azóta azzal működik. Szerintem az is jó egyébként. Ha tudtam volna, hogy adnak hozzá, akkor lehet, hogy meg se rendeltem volna hozzá külön a másik szelepet. Hát ez nagyjából így ennyi. Még azt nézem, hogy mi az, ami esetleg érdekes lehet. Zománcozott fűtőbetét van benne, magnézium és aktív anódvédelemmel, az is tök jó. Tehát ez azért szerintem egy ilyen felső kategóriás boiler. Ez már nem egy régi hajdú boiler azért. Ilyen hőszivattyúsból ekkora méretbe, ebből létezik 100-as is, ebből a 80-100 literesből én nem is nagyon láttam hőszivattyúsban más típust. Nagyobbakban, tehát ilyen talán 300 literesben azokba láttam, hát azért az nekünk az nagyon nagy lett volna, meg szerintem a legtöbb helyre az nagy lenne. A 100-asa az nem sokkal került többe, körülbelül egy olyan 5-6 ezer forinttal lett volna több a 100-asa ennek a boilernek, de egyrészt 80-as boilerünk volt eddig is, és az elég volt nekünk, azért is választottuk, másrészt pedig annak ez a COP értéke az egy kicsit rosszabb, mert az 1,70 valamennyi, nem tudom most pontosan, de egy kicsit rosszabbul teljesít. Hát gondolom, hogy amiatt, hogy ott azért viszont ugye nagyobb a vízmennyiség, amit neki fel kell fűteni, de biztos, hogy az is
tökéletesen működik egyébként. De hát nekünk ez elég, úgyhogy azért is választottuk ezt. És akkor még egy dolog, ami nem maradt, hogy létezik ehhez Wi-Fi modul, vagy hát létezik ez Wi-Fi-ben is, illetve hát olvastam már róla, hogy utólag is bele lehet ebbe szerelni. Amilyen képben nincs rá szükség. Mm, Nem tudom pontosan, hogy működik, de nagyjából az a lényege, hogy ugye távolról lehet kontrollálni, tehát állítgatni, hogy hány fokos legyen a víz. Bekapcsolom, kikapcsolom, átkapcsolom, különböző üzemmódokat tudok változtatni rajta a Wi-Fi-n keresztül. Nekünk erre nem volt igényünk. Én távolról tudom kibekapcsolni magát a boilert, de én nem akarom nézegetni távolról, hogy hány fokos a víz éppen, vagy üzemmódokat váltani, hiszen nekünk egy üzemmódban megy ez a hőszivattyús üzemmód. Az még viszont eszembe jutott, hogy hőszivattyús üzemmódba 53 fokos vizet tudunk maximum csinálni, a betéttel azzal pedig 75 fokos vizet tudunk vele felfűteni, vagy 75 fokra tudjuk felfűteni. Az 53 fok, hát az nekünk ilyen 48-50 fokra van általában beállítva, az bőven elég, tehát annál melegebbre nem is melegítenénk a vizet, amúgy se célszerű a boilerba, mit tudom én, 80 fokos vizet csinálni, hiszen hogy minél melegebb vizet csinálunk a boilerrel, annál hamarabb elvízkövesedik a boiler, a betét. Itt nálunk elég kemény a víz, tehát amúgy is ez probléma lenne. De nekünk ez az 50, maximum 53 fok, ez teljesen elég, úgyhogy mi ezt így használjuk. A Wi-Fi-s modullal, vagy hát a Wi-Fi-s változata az meg plusz 20-25 ezer forint, azt hiszem, ha utólag kerül beépítésre, akkor is valami ilyesmit olvastam, hogy körülbelül egy ekkora összeg, hogy lehet beépíteni, azt annyira nem is érdekelt, nem is néztem meg, de elméletileg, ahogy említettem, lehetséges. Fölösleges egyszer beállítja az ember, és akkor kész, utána nagyon nem állítgatja, ő majd csinálja saját maga a dolgát, ahogy azt kell. Szerintem mindent nagyjából elmondtam a boilerről. Összességében annyi, hogy szerintem érdemes megvenni, vagy hát szerintünk érdemes megvenni. Ha valaki eddig félt tőle, hogy vásároljon egy ilyet, akkor azt gondolom, hogy megéri az árát. Működik a hőszivattyús része rendesen, ami ugye ennél a boilernél a legfontosabb. Nekünk bevált. Szerintem ennyi. Ha esetleg valami kérdés merülne fel, akkor azt tegyétek föl, vagy keressetek minket. Lehet, hogy esetleg valami kimaradt, hát akkor azt majd megírjátok. Talán segítettem ezzel a videóval, ha ilyen vásárlását, ilyen boiler vásárlását terveztétek, és nem találtatok róla információt. Nézzétek meg a honlapot, és hát ha ott is akkor találtok információkat, vagy olyan dolgokat, ami számotokra fontos lehet, illetve hát iratkozzatok fel a csatornára mindenképpen, hogyha még ezt nem tettétek meg, hogy hasonló videókat tudjatok nézni. Sziasztok!